Sziasztok! Itt Sonic és Tails, ez lesz a második rész az együttes Minecraftunkból. Addig nem csináltunk semmit még. Kivételesen, de majd biztos lesz olyan, hogy fogunk. Csak a ti kedvetekért. Kicsit halkítottam. Kezded. Arrébb rakod, please, egy picit a kezed. Ennél azért jöhetsz közelebb. Jó így. Így kevésbé fognak hallani, főleg a jönnyénk. Mindegy, akkor így. Így tökéletes. Engem is jól hallanak, szerintem téged is. Egy alma, amivel még semmire sem megyek. Átrakjam már ízibe? Felőlem a ház kerete az már megvan. Ez nekem még nem. Ja. Már megvan az aranyalma receptje. Fogadni, ennek ez neked nincs meg? Nem baj, nekem a házam jobban Ne, tett. ne, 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 ne. Ne, ne, ne. Most te mit csinálsz? Dudoltam. Hát ezt látom. Vagyis hallom. Az rosszabb. Megpróbálok mostantól kicsit artikulálni. Kit érdekel, ha szépítesz? Hamarosan kész lesz az első emeletem. Biztos. Úgy értem a földszint. Értem. Anyádat fű! Bár hogy ezt már kiütöttem. Fetvágni, ez az életem. Fetvágni, ez az életem. Hát érznek az azért, hogy csak fát vág, ugye? Igen. De nem olyan tudod. Te ez a favágó paltás gyilkos. És cuki. Jut eszembe, azt letiltom a videóinkról, aki szerint a Sonic háza jobb, mint az enyém. Nem csak ütélek. Teljesen fölösleges ezt csinálnom, mert így is úgy is az enyém fog tetszeni mindenkinek. Ha-ha. Nem csak ütélek. Kinek mi egy tetszik? Kíváncsiak levének meg fog jobban tetszeni. Bár lehet kicsit fog hízelegni neki az, hogy olyasmit csináltam, mint az övé. Mert szerintem azt tök jól néz ki, és amúgy tényleg. Nyomi karakter! Igen. Levinek hívják az unokatesunkat. Annyira nem nagy baj, gondolom, ugye? Tudom, hogy egyszer mondtuk egy másik videónkban, hogy nem fogunk neveket mondani, de az unokatesunkét is most véletlenül mondtam, de ez most nem annyira nagy dolog. Az a lényeg, hogy a mi nevünket nem mondjam ki. Mert az magánügy. Arról meg nem kell tudni, mert mondjuk ezt úgyis meg fogja nézni valószínűleg. Lehet, ő lesz az egyetlen. Mindegy. De szép a nap, az esőben. Hát, ha lesz szivárvány.
A Minecraftban Biztos. miért nincs szivárvány? Mert még nem csinálták meg. Jó, azt tudom, de nem értem, miért nem. Tehát, hogy értem, hogy lehet, hogy nagyon jól fog kinézni a padló. Ok. De az eső, ennek most örülök. Jobban nő tőlük a fa. Csak nőjön már ki az egyik tölgyfa. Kell nekem tölgyfa. Bár mondjuk ott is messze láttam egy tölgyfát. Aztán nem kitöröm. Au! Lag. Nyírfák meg tölgyfák. Tömeges tölgyfaerdő. Az jó. Szophatsz. Bocsánat. Nem akartam csúnyát mondani. Cukornád! Az jó. Ahogy mondani szoktad, cukornád! Majd ha cserélünk, akkor valamit adok a cukornádért. Ha. Adok ingyen is, Kösz. természetesen. Tök! Ez tök jó! De akkor lehet hogy arra, hogy amerre volt, amiben együtt játszok Levivel, mert ő is talált arra cukornádot és tököt. Cukornádot. Azt mondtad, nem? Azt mondtam, hogy cukornádot. Dot. Dot hülyeség. Vagy dot hülyeség. Az én házam már leköröz téged. Miért a te házad még futni is tud? Persze, Sonic vagyok, miért ne tudnak? Ne, beragadt az előre, és mentem magától előre. Hát Sonic nem bír egy helyben megállni, folyamatosan csak megy előre. Ez is bizonyítja. Remélem nem tévedtem el. Azt hiszem erre kell menni. Aha, arra. Már a házamnál látni a te kicsiny házad. Már 7 percem úgy eltelt. Mindjárt 8. Komoly. Igen. Azt a... Szerintem a padlóm tök jó lesz. Nekem alapfa lesz. Az fos. Legalább nem annyira, mint amilyen neked lesz. Mennyivel gyorsabb felvágni boltával. Már nekem régóta van kőboltam, kősákányom, kőkardom. Jó van, na már meg. Nem csoda úgy, ha jobban tartasz. Hamarosan eltörik a kőboltám. Az jó.
Miért is? Ja, megcsinálhatsz újat. Nem. Ennyire szadista azért nem vagyok. Itt én feljebb voltam, mint ez a fa, mert dombon voltam, és ezért bementem a tetejére, és a tetejétől lefele vágtam a fát. Szerintem úgy körülbelül a videóink 15 percesek lesznek. Már 10 perc eltelt. Negyed órásak. De az előző az nem volt negyed óra. Pár másodperc hiány. Komoly. Igen, az 14 perc valamennyi volt, 40 valahány másodperc azt hiszem. Ja, hát akkor az egy negyed óra volt szintén. Akkor jó. A padlón biztos, hogy jobb lesz. Engem nem zavar, hogyha alap. Engem sem zavar, ha én sokkal próbb leszek, mint te. Aha. Én jobban törődök a kinézettel. Igen, megtörődött, hogy rosszul nézem ki. Ha. Szóval Levi stílusát becsméreled? Akkor nem, hogyha ő építi. Ja, ugyanazt építi, mint én, attól még jó, de ha én építem ugyanazt, amit ő, akkor meg rossz. Igen. Jó, csak vicc. Jó, még hogy nem vagy ennyire köcsög a testvéreddel. Nézd, milyen lesz a padlón? Szép. Én megmondtam. De nem mondtam, hogy olyan szép, mint az enyém. Ja, deszka. A téz is fából van, csak nem deszkából. Na jó, vágok egy kicsit fotót, és így legyen ásom, meg kapám, meg még egy balta szerintem. Megszerzek majd még hamarosan követ. Majd átjössz megnézni, milyen a házam. Így is többnyire látom az épülés közben. De most belülről lett sokkal jobb. Ott egy tehén. Hát, biztos, majd megnézem. Azért jó ez a szíd, mert ahol kezdünk, alapból lehet találni pár farkast. Csak ki tudja, hogy hol. Hát közel megy, errefelé járkálnak, ha csak nem deszpamoltak valamitől. Mindjárt kész a padlóm fele. És akkor lesz kész a padlóm több, mint vele. Szóval a fenyőfa része. De valamennyi tölgy is már van. Értem. Tölgyfa kéne. Egyelőre követ szerzek. Hallottam egy olyan hangot, ami olyan volt, mint egy Enderman. De még gondolom peaceful-on van. Igen. És ráadásul esik az eső. Épp azért volt olyan, mert ott itt olyan hangú volt, mint a vesztenél a HP-t egy Enderman, és már nem hallottam aztán. Már mindjárt megvan a negyed óra. Hány percnél tart? 14:42. Szerintem akkor köszönjünk el és lépjünk ki. Jó, csak berakok egy mestercsőzbe. Követ meg magot. Ez hamarosan, szerintem a kövi rész majd kertes lesz nekem. Sziasztok! Sziasztok!